Kombokat nem is tudok. Egyszer megnézem, utána nem tudom, hogy lesz. Ó, eltört, miért? Ja, hát neki minden. Ó, tiszta olyan, mint a izébe, a filmbe. Amúgy ez nagy látvány volt adnó CGI-ba, és még most is jó. Lefele előre, lefele Nekem befele van. hátra előre, minden egyszerű nekem. Úgyis meg kell zokni. Gyere, Terminator! Jaj, lövöldöz! Ó, Terminátorosan megyek! Terminátorosan mész. Amúgy az apját ő játsza, pont jót hoztunk. Tudod? Aha, a békártosok az apja, jól mondod. Nézd a pajzsom, tényleg hogy voltam vele. Jaj, ne! Segíts nekem, nagyi! Hol tudok forogni, de... Ilyen zattok jönnek ki belőle, nagyon kemény. Eddig ő a legjobb a játékban így, ugye? Hol melyikkel adtad be? Ja, alsó kettő a legerősebb. Ha bele akarsz adni erőt ezzel, tudod, hogy ilyen leveszi a csíkodból, ez meg abja hívod. Ez mindig brutális. Teljesen úgy viselkedik, mint a filmben. Jaj. Miért nem hoznak az újabb részekbe ilyen T-1000-es Terminátor? Elfelejtettem, neki is van pisztolyom egyébként. Elfelejtettem, hogy a védekezés nem hátra van, hanem külön gomb. Hát külön gomb. Azért kaptam be ennyit. Köpőcső! Pancél! Nehogy már 2-0 legyen. Terminátor, menj! Segíts! Ha! Próbálok lőni! Nem megy a lövés! Nyilván agyonver. Aha, vé. Ezt itt ki A csalás! Csalás! Sok lőni Balázs. No, van egy jó kombója, melyik? Egy olyan kasszabulót, mint a barakának van. Ha meg tudod maga keményíteni én is. Menjél békeharcos! Igen! Jaj, ne, védekeztem! Nem! Jaj, ne! Megveri a papucsával, azaz! Kör, kör, kör! Kör X, kör X, kör X! Ez akkor nekünk Xboxon a B. B, X az a... Egy. Kösz a tipped, Dezső. Ott volt. Jó. Jó, valami alulról támadásod is van. Jöjj csak ide. Jaj, Szigis nagy itt. Turkálós. Ne, 2-0 lesz, de még látszik, hogy én view vagyok. Látszik, hogy rég játszottunk vele. Nagyon.
Most én nézem meg a Terminator-t. Peacemaker wins. Na látod, most meg megkeményedtél, nekem meg nem csinálta. Kinek édesek Ne jobban pengéje? kell tartani a B-t. Egy gurú. Good. Nekem is a pengém. Rezső, ez volt a kombó, akkor rosszul mondtad. Mindig elrontom, hogy a védelem. Szétrobboljuk a testedet. Jaj, a torka! De neki nem látunk semmit, az jó. Ugye nincs. Megtaláltam a kombót! Előre B! Előre B, úgyhogy csak a... Persze neked is van olyan. Nem volt felesleges beadni, szétúta meg a rince, vagy hol eldividem a idédet. Hol van Arnold, hol van Sarah Connor? Mit kerested ilyen? Hát szétver, mi van Már ez a rájöttem a kombóira! Gyerekek, ez vége! Krisztiánnak annyi! Véget! 3-0! De nem tudok semmit Nem tud csinálni. semmi! 3. Fight. Aha. Nekem is van hely. És Vedd tudok. meg! Hé, azért én nem tudok rugdosni. Fight. Nem folytassa! Elrúgtál. Hol van a finisherje? Fatality-t nem Megpróbálom. tudunk beadni, ez túl nehéz. Finisher hol van? Hello Melyik is Ghost az? 234. Hello finish. Ghost, a finisher, melyik az? Nem tudjuk beadni. De melyik az? Totni. Lefele, Lefele, hátra, lefele, a. Merre volt? Lefele, hátra, lefele, a. Lefele, balra, Hátra, lefele, lefele. a. Anyád! Sikerült. A fatality-ket a legnehezebb. Miért nem lehet egy simán? Egy gomb. T-1000 wins. Meg tudtad adni? Elüti a kamionnal. Olyan Schwarzit elkapta. Utána. Oda megy és szétlövi. Jaj, És kijön, hogy nem hagy. olyan és ott fetít. Fatality. T-1000. Zene.